különleges önmagamhoz az, hogy sokra vigyem az életem. Persze, a következő pályára az automatikusan átjöttek oda. Jó, jó. Akkor mindig azt mondták, hogy gyógyszergyárak viszik el a gesztenyét, és készítenek belőle ilyen-olyan dolgokat, amiket a Zsózsa néni elmondott. De az a baj velem, most már nem nagyon van gesztenyégyűjtés, mert ahhoz, hogy te ebből bármit tudják készíteni, ki kell szállítani, meg megvan, hogy kell kezelni, és képzeljétek el, hogy olyan drága, hogy most már nem foglalkoznak vele, de milyen szomorú lesz, hiszen itt van tényleg fogyóknának a gesztenyét, és nem tud hasznosítani. Mi ezért gondoltuk arra, hogy akkor majd mi egy kicsit hasznosítjuk, jó? Emlékeztek? Ez az úgynevezett Balkáni utca, és a számra nem is emlékeztek, de azért mondom, 63 gesztenyes hal áll állítólag ebbe az utcába. Ugye szép kis zöldes színjat, amikor lentül, akkor már bebargul. Jó? És itt a szép gesztenyé. Ugye ő tulajdonképpen, ha elültetnénk, mi lenne belőle? Ugye ő ennek a fának a magja. Egy kicsit nagy, ugye? Hát valamit megehetünk, a cseresznyét, a meggyet, akár a diónak ugye a magját tudjuk, ők nem. Ugye? Csak a szerint gesztenyét, ennek meg mi a neve? Volt gesztenye, ugye a mosódiós történettől kezdve meg azt beszéltük, hogy krémeket csinálnak. Most nem úgy, hogy rögtön megborítják és kész a krém, jó, tehát itt van nézd. Az alapítás ideje 1972, de akkor még nem ezen a helyszínen volt ez a csillagvizsgáló, hanem szintén ugyanígy Kiskunmarason, a Kéber utcán. Tehát amit tudni kell, ugye többfajta csillagászati távcsillagot használunk, ez tükrös, és vannak lencsés távcsillagok. Neptunus. Egy 10
Ügyesek vagytok nagyon. Hát ezt ma már nem használják, ugye, mert elmegyünk a boltba, és ott meg tudjuk venni a lisztet, meg éppen amit kell a könnyesítéshez. Neked? Vízre volt szükség a víz, kaland, alap, szöveik egymással tükörbolyoztak a gabonát. Oké, öntsél bele egy kis vizet abból az előnybe, és akkor jön, csak ide bele ide. Lassan, de úgyis akkor az kénytelen. Na figyelj, első körben valamelyik vállalkozó szeret, lesz meg magad. De finom. Jó? Akkor ki az, aki még nem csinált semmit? Ti nem mostatok kezdet? Én. De most már kezdet? Igen. De. Akkor felismerték azt, hogy hát azért vannak olyan szép fajok, amik kezdenek eltűnni az embernek a tevékenységen. Ha hallgatok a nagykócsagról, mert hogy hallgatok arról is, hogy régen, 5 körülbelül, akkor a kócsagnak a dísztornák haladtak. Valóban kis viszony. Oké, na jó. Rengeteg kabócát, egy kis fiatal sárkét van köztük. Itt egy tartalombogar. Oké, ez egy erdei csótány. Indikátorral fogtok majd találkozni kémia óránkor, kémiát fogtok tanulni. Látjátok, hogy különböző színűek. Általában délelőtt a víz, amit megiszunk, az semleges kézhatású. Nem jó, hogyha savas, azok ezek a rózsaszín pirosos színek, és nem jó, hogyha libos, ezek a ilyen színek. Mind a kettő maró hatású. És az a jó, hogyha ezek nincsenek a víz. Egy idő múlva, hogyha beleraktam a vízbe. Nem olvad, oldódik, bizony oldódik. Tehát ez most az eső lesz. És azt fogom szemléltetni, hogy mondjuk ez itt egy hegynek az oldala, mindegy, ez a rész magasabban van, ez alacsonyabban, és hogy mi történik olyankor, hogyha eső érkezik a fönti részre, mint ami történt Erdélyben is. Ugye a Kárpátokban hatalmas mennyiségű eső esett, onnan jött a Kolonzpatak, meg az asztrátlálók és folyamok. Nem egészen az ehhez hasonló, amit mondanám. Szóval azt figyeljétek meg, hogy mi történik az autókkal, meg hát azzal is. Tehát így viszonylag lassan, ne ilyen nagyon gyorsan, kicsit lassabban mozgat. Aha, nagyon jól látszik. Oké. Nem vagyunk olyan sokan, mint itt. Kevés gyerek van egy-egy osztályban. Olyan osztályban csak 8 gyerek van. Igen, de egy kicsit hatékony a munka. De olyan.
Mondom, hogy az hát itt vannak a maguk. Nekem csak a Oké. Akkor nézegessétek, az jól mutat. Akkor van megcsinálva, tudod, amikor ilyen kínzre gondolom a történet, meg amikor ezt megondják, addig volt. Adott neki egy inget, hiszen Falkapács is előtt nem egy inget, nekem is kell egy inget, nem particálnak, és mivel bogár, megnézzük, hogy reagálnak. Láttátok, nagyon ügyesen.